Fóti Zoltán vagyok, zselízi születésű és Párkányban működök plébánosként. Nagyon szerettem a helyi alapiskolába járni. Mondhatnám így is, hogy számomra abban az időben az iskola volt az élet, a családi millió mellett, és ez úgy meghatározta az én mindennapjaimat. Volt bennem egy nagyon erős tudásvágy, amire így most így vissza is emlékszem. Néha kissé ilyen rivalizáció volt az osztálytársak között, hogy ki tudja jobban a tananyagot, ki tud jobban válaszolni. Állandóan jelentkeztünk. Nagyon nagy élmények voltak az első évek is. Nagyon szívesen emlékszem vissza az első 2 évfolyamra. Itt talán úgy külön meg is említeném a tanítók közül a Kácsor tanító nénit. Nemrégiben hunyt el. Ő volt az első osztályfőnököm, aki bevezetett minket az írás, az olvasás és a számolás világába. Mindig nagy szeretettel gondoltam rá. Az anyanyelv ez egy nagyon fontos kiinduló pont. Mondhatnánk így is, hogy az ember önkifejeződése az ő anyanyelvén a legtökéletesebb. Ebből kiindulva más opciót nem is látok reálisnak az iskolaválasztás mellett. Ha valaki magyar családba születik, akkor mindenképp magyar iskolába kell járnia. Természetesen aztán az iskola, tehát ebben a millióben, itt a Földvidéken a szlovák nyelvet is tanítja, tehát a szlovák nyelvnek az alapjait elsajátítottuk az alapiskolában, és aztán később tovább fejlődött. Biztos, hogy egy picit nehezebb volt az egyetemen, aztán később a szlovák nyelven megbirkózni, hiszen rögtön az első évfolyamokban a teológián a filozófiai tantárgyak kerültek az előtérbe, de ezzel sem volt aztán különösebb probléma, hiszen ha valaki akar, akkor megtanul egy nyelvet rövid időn belül is. Reményik Sándornak van egy nagyon szép verse, biztos ismerős, a templom és az iskola. És ebben van egy az én szívemben állandóan ismétlődő mondat: ne hagyjátok a templomot és az iskolát. A költő ebben a versben természetesen kifejti a kontextust is, tehát hogy a magyar iskoláról van szó, és arról a templomról, amelyben az Isten igéje magyarul hangzik el. Nem véletlenül mondja ezt a költő. És amint már utaltam is rá, a mi szívünk mélyét a világgal is csak a saját anyanyelvünkön tudjuk a maga teljességében föltárni. A megértési horizontunk is ebben a nyelvezetben, amit mi magunkévá tettünk, és amiben beleszülettünk, belenőttünk, ebben tud igazán kibontakozni. Ilyen értelemben is csak ezt a lehetőséget tudnám ajánlani a mai magyar szülőknek is, és ne féljenek. Mi több kincset kapunk a magyar iskolában, épp a mi sajátos identitásunkból kiindulóan is, abból a nagy ajándékból, amit az jelent, hogy mi magyarok vagyunk. Ritkán van lehetőségem bejutni a helyi magyar alapiskolába. A Jóisten úgy adja, hogy minden egyes politikai választás alkalmával épp oda kell menni választani, így aztán ilyen alkalommal van lehetőségem bejutni az alapiskolába. Természetesen azok az érzelmek, amelyek úgy átjárják a szívem, nem is annyira a választásokra fókuszálnak, hanem arra a millióra, amelyben tulajdonképpen fölnőhettem. Több alkalommal, amikor autóval áthaladok a városon, akkor egy nagyon érdekes dolog jut az eszembe, hogy a városnak van, mondhatnánk így, hogy 2 fő ilyen éves kereszteződése.
És mindkét kereszteződésben van egy-egy nagyon fontos épület. Az egyikben az iskola, a mi iskolánk, a másikban pedig ez a templom. Említettem azt, hogy gyermekkoromban azonosultam az iskolával, mint olyannal, tehát az iskola volt az életem. Aztán utána tovább kellett lépni, és akkor mondhatnánk így is, hogy ilyen paradigmaváltás alakult, hogy az élet lett az iskola. És az élet formál és egyben tanít bennünket, mégpedig annak fényében tudjuk azt a sok-sok információt földolgozni, amivel mi találkozunk a mindennapi életben, amit az iskolában, mint alapinformációt, adottságot megkaptunk tanítóinktól. Bár szoktam mondani én is a diákoknak, akikkel foglalkozom, hogy az iskolából sok mindent elviszünk, de nagyon sok mindent el is felejtünk. Mégis az a gondolkodásmód, ami anyanyelvünkön megvalósuló gondolkodásmód, ez mégiscsak megmarad bennünk. És a sok-sok tudás és tapasztalat aztán a későbbi döntéseinket ilyen értelemben tudja formálni. Igen, ezek nem az alapiskolás években voltak, csak később, de hát biztos, hogy az iskolában, az alapiskolában való ottlét is meghatározta aztán ezt a döntést. Inkább a gimnáziumi évek alatt, így körülbelül 15-16 évesen bontakozott ki a papi hivatás gondolata. Természetesen összefüggésben azzal, hogy itt minisztráltunk, itt ebben a templomban, és ez úgy meghatározta az én döntésemet is, ez a minisztrálás. Nem véletlen, de ennek lehetett egyfajta előfeltétele az is, amit az iskolában, mint tudást kaptam tanítóimtól, hiszen nagyon szerettem kutatni a dolgoknak az értelmét. Ugyanígy annak a fönséges valóságnak, amit a hitünk jelent, ennek az értelmét is. Tehát nem volt olyan természetes számomra, hogy most én ebbe belecsöppentem, hanem szerettem kutatni az értelmét, mi mit jelent. És aztán ez a vizsgálódás, így is nevezhetném, amely természetesen nem a hit milliójén kívül zajlott, mégiscsak arra a döntésre vezetett, ez egy belső elhivatottság, hogy a hitnek ezt a nagy ajándékát és annak az értelmességét szeretném továbbadni az embereknek. És bizonyosan ezen döntésen belül született meg a papi hivatás is bennem.